Hogy is készülnek a dalok? Elmesélem. Itt van például a Csiga meséje. Az ebből készült vers így hangzik: eső után a réten, csiga mászik levélen. Elérte a tetejét, azt hitte, az égig ért. Hát így kezdődik, és akkor hallgatom, figyelem a verset, belül hallgatom, és egyszer csak azt veszem észre, hogy a szöveg egy dallamot gyújt. Így. Kész volt a dallam, és utána természetesen meg kellett hangszerelnem. Legelső dolgom az volt, hogy írjak hozzá harmóniákat. Na hát, akkor ez pedig így zajlik, hogy mondjuk gitárral, és akkor ez persze gyorsabban. Amikor a dallam készen volt, akkor a számítógép zeneszerkesztő programjába vittem be, és akkor minden egyes hangszert a szintetizátoron fölpakoltam a sávokba, mint egy hangstúdióban, és amikor ez kész volt, akkor kinyomtattam, és elküldtem a hangszereseknek. Elküldtem a basszusgitárosnak, a gitárosnak, a fuvolásnak, és mindenki, aki a stúdió munkában részt vett. És amikor mindenki átnézte, elküldtem a hangzóanyagot is persze, akkor elindultunk a stúdióba, és ott hosszú-hosszú munkával fölvettük. Hangról hangra meghallgattuk, melyiket kell erősebben, melyiket kell halkabban, és amikor mindent elkészítettünk, akkor így szólt. Hallgassunk bele! La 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 la. Eső után a réten, csikka mászik levélen. Elérte a tetejét, azt hitte, az égig ért. La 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 la. Eget nézte aggódva, kínes Isten napocska, hűvös időt szeretek, tűző naptól rettegek. La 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 la.